Robot? Kérlek, keresd meg a másik robotporszívót. Rendben, keressük meg a kollégát. Remélem, nem szívta fel az összes érdekes port. Nos, ez nem porszívó, hanem egy 4 lábú biológiai entitás. Cuki, de nem segít a takarításban. Mit sincs. Csak egy pult és egy ajtó. A másik porszívó biztosan bukál. Megfordulok, ha mögötte van. Még mindig semmi. Csak a szokásos konyhai felszerelés és egy emberi lény. Lehet, hogy közelebb kell medve. Közelebb megyek ehhez a rejtélyes fekete tárgyhoz. Lássuk csak közelebbről. Megvan, ott van a másik porszívó. Pont ahogy sejtettem, a padlón lecsel.